Én amúgy ezzel a nappal elég nagyon pozitív voltam, mert elmarad az utolsó 2 órám, és emiatt csak 2-ig vagyok soliba. Viszont ide ültem, get ready mit csinálni már egy fél óra, és itt jeppelek nektek, meg sminkeltem, és kitörölte a TikTok az egész videómat. Mostanában folyton ezt csinálja, múltkor, hétvégén ki akartam tenni egy videót egy ilyen tanulós napról, és ez egészet kitörölte. Szóval mindegy, bontsuk ki a folyamat. Szóval amúgy azért más a helyszín hátam mögött, mert tegnap este 8-kor volt edzés, 9:45-ig. Igen, jó halljátok, 9:45-ig. És nálunk van egy szabály, hogy este 10-ig lefürödve minden estől már a szobába kell lenni, és utána már nem lehet kimenni, úgymond így a szobádból, vagy értitek. És ugye emiatt este 9-kor le kell fürdeni, meg minden ilyesmi, és akkor utána már így nem mehettem úgymond haza, mert nem lettem volna kész este 10-re. Szóval itt aludtam a barátoméknál. Szóval igen, és már nagyon akartam get ready mit csinálni, mert mostanában mindig elcsúszott, vagy azért, mert elaludtam, vagy mert azért, mert itt aludtam. Viszont most az öcskösnek 0. órája van, szóval most tudtam get ready mit csinálni. Hoppá. Amúgy 2 darab ilyen sminkelős elcsatolódtat, viszont szerintem ez tud jól kinézni. Na várjatok. Kommentbe meg, hogy benne kellene hagyjam, vagy sem, de én most benne fogom hagyni, szóval majd csak a sülésnap után tudom meg, hogy jól néztem ki, vagy sem, szerintetek. Szóval igen, amúgy készen vagyok, kb. Amúgy az elmúlt, nem tudom, 3 évben eddig ez a kedvenc októberem. Ezt így gondoltam, elmondom. Igen. És jön a végső fittünk.